Sziasztok! Ebben a videóban a Tesco-nak a saját márkás készételeit fogjuk megkóstolni. Konkrétan 6 darabot vettünk, ami azt jelenti, hogy a következő 3 napban ezt fogjuk enni ebédre. Azért esett a Tesco-ra a választás, mert amúgy általában mi nem szoktunk a Tesco-ba járni, és gondoltam, fő a változatosság, úgyhogy ezért is döntöttünk amellett, hogy a Tesco-ból vegyük ezeket a készételeket. Ami feltűnik így elsőre rögtön, hogy ezek ilyen, hát számomra hatalmas csomagolásokban vannak, vagy sokkal nagyobb, mint a megszokott készételek, amiket eddig vettünk, vagy amikről eddig ugye videót csináltam. Viszont mindegyik csomagolás amúgy 400 g-os, tehát ebben egyáltalán nincsen különbség, és nagyon sok ételnél úgy van, hogy a köret és a hús, vagy hát a protein rész az külön van. Úgyhogy bízom benne, hogy talán ez azt jelenti, hogy egy kicsit frissebbek lesznek az ételek, vagy jobb az állaguk. Nagyon kíváncsi vagyok, mert amúgy nagyon jópofa étel típusokat lehet venni, viszont ami feltűnt még az az, hogy nincsen úgy igazán magyaros étel, tehát hogy nem láttam én legalábbis abban a Tesco-ban, ahol voltunk, pörköltet, vagy ilyen tarhonyás húsokat, vagy bármi hasonlót, amit így a többi ilyen készételeknél láttunk, amik nem Tesco-sak, úgyhogy izgatottan várom, hogy ennek is nekilássunk, és igen, tudom, ha saját magam főzném meg a dolgokat, sokkal olcsóbb lenne, lehet, hogy sokkal egészségesebb is, de most ezt tegyük félre a videó kedvéért, lássunk neki, és kóstoljuk meg ezeket az ételeket. A mai napon a 2 étel, amit meg fogunk kóstolni, az egyszer egy ilyen csirkés kebab rizssel, illetve egy chili con carne. A chili con carne általában az, amit máshol, más márkáknál is szoktunk látni, úgyhogy már csak emiatt is esett erre a választás, hogy akkor vajon ez jobb, mint a többi, amit eddig kóstoltunk, úgyhogy most én ezeket megmelegítem, és kóstolunk. Az első, amit megkóstolunk, az ez a kebabos csirke, ami ugye így első ránézésre feltűnő, az az, hogy szerintem egész jó arányban van a hús, a bab, illetve a paprika mennyisége, így a rizssel együtt, és amúgy ez a tipikus ilyen Uncle Ben-szerű rizs van benne, ami természetesen nem probléma, mert amúgy nagyon szépen, tehát így szétesik, tehát nem azt érzem, hogy ilyen pempős állaga van, mint nagyon sok ilyen készételes terméknél. Ez a legnagyobb kritikám, hogyha láttátok az előző videókat, hogy a rizs az nagyon sokat tud rontani rajta, hogyha ugye már nagyon szét van főve. Néhol így elvétve találok benne kukoricát, illetve ugye a rizs az így meg van színezve. Azt gondolom, hogy ez ugye ilyen kurkumás rizs szeretne lenni. Nagyon jó illata van, úgyhogy kóstoljuk meg. Először csak a rizset, vagy rizst. Igen, szerintem ez az első ilyen készétel, ahol azt mondom, hogy a rizsnek teljesen jó állaga van. Most picit így, hogy csak a rizset ettem, úgy olyan száraznak érzem, de mondjuk nem tudom, hogy ez a kebabos csirke amúgy szaftosabb kéne, hogy legyen, vagy sem. Ízre nagyon finom, egyáltalán nem túl sós, jó állaga van a rizsnek, úgyhogy most megkóstolom ezeket a babokat. Jó állaga van. A paprikának is. Amúgy így, hogy most már így eszem a zöldségeket is hozzá, így már úgy jobban összeáll tényleg az íz, és nagyon, nagyon finom íze van. Ez egy kicsit ilyen, hát nem tudom, hogy most meg leszek-e kövezve, egy picit ilyen gyroszos-szerű ízvilágot vélek felfedezni, de közben meg nagyon jól átjön ez a kurkumás íz, amit ugye a rizs képvisel. A csirke állaga lehet, hogy nem a legjobb, vagy hát nem tudom, hogy mondjam, mert amúgy nem száraz, tehát hogy meg van főve rendesen, inkább egy picit ilyen gumisabb
állaga van. Ez ugye lehet attól is, ugye, hogy már ugye itt van benne egy ideje, de amúgy meg ízre nagyon finom. Tehát el tudok ettől tekinteni, hogy az állag nem az, amit ugye most itt frissen kisütök a serpenyőben, úgyhogy nincsen ezzel itt semmi probléma. Tehát összességében ez egy nagyon ízletes étel, ami tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy 400 grammos, ugye, tehát én ezzel biztos, hogy jól fogok lakni. Árban amúgy ilyen 1300 és 1500 forint körül vannak ezek mind, amiket mi vettünk. Nem is nagyon láttam sokkal olcsóbbat, vagy sokkal drágábbat, de majd mindegyik ételnél ugye itt ki lesz írva, hogy melyik étel mennyibe került, de amúgy meg nincsenek nagy különbségek árban. Úgyhogy már elsőre ez egy nagyon finom étel, úgyhogy egyáltalán nem bánom, hogy ezt most meg kell egyem, úgymond. Na de lássuk, hogy akkor a csilisbab az milyen is. A csilisbab az, amit ugye mondtam, hogy így külön van a köret, tehát a rizset azt külön fakban tárolják a csilisbabtól. Gondolom ettől is ugye azért úgymond frissebb marad a rizs, és nem ázik el nagyon. A rizs az ismételten, én azt gondolom, hogy ez a tipikus Uncle Ben's rizs, amit tudod így zacskóval beleraksz a vízbe, és úgy főzött ki, legalábbis engem erre emlékeztet. A csilisbab rész, ott meg az az észrevétel, hogy valahol, tehát hogy van benne darált húsi, tehát látszik így ilyen nagyon aprón, hogy benne van, de amúgy nagyon sok benne a babis, a kukorica, illetve a paradicsom. Ez is ugye 400 grammos étel, mint a többi is. De akkor itt is először kóstoljuk meg a rizset, hogy annak milyen az állaga, és hogy úgy van-e így külön íze amúgy. Nem sok íze van a rizsnek, még konkrétan sósnak sem mondanám, viszont nagyon jó az állaga. Tehát, hogy én nekem ez ennél a kettőnél a rizs állag, az szerintem fenomenális. Én legalábbis nem ettem még másik olyan készételt, ahol a rizs ilyen jó lett volna, eddig csak rossz készételt ettem, ilyen pempős, szétfőtt rizssel, úgyhogy ez egy nagyon nagy plusz a vagy a részemről legalábbis. Na de kóstoljuk meg akkor a csilisbab részt. Nagyon finom. Egyáltalán nem. Egy picit talán most úgy kezdem érezni, minthogyha kezdene csípős lenni, de nem vészes egyáltalán, tehát bárki, aki esetleg nem tűri olyan jól a csípőset, szerintem ezt simán meg tudja enni. És azt gondolom, hogy ugye igen, azzal, hogy rizs van hozzá köretnek, így szerintem jól lehet vele lakni. Most úgymond készételhez képest semmi hibát nem vélek felfedezni, tehát eddig ez az első kettő, ez egy nagyon jó élmény, úgyhogy örülök, hogy ezt tesszük most ebédre, és amúgy tényleg még így a Tesco-s készételekhez azt mondanám, hogy sokkal gusztusosabban vannak így tálalva. Tehát lehet, hogy tudsz venni olcsóbb készételt, mert akár már 1000 forintért is, vagy 1100 forintért is tudsz venni más márkáktól, de sokkal impozánsabbak ezek a csomagolások, meg ahogyan ugye tálalva van. Úgyhogy remélem, hogy ez a szint ez további napokban is tartva lesz. Úgyhogy nagyon várom a következő 2 napnak is az ételeit, és örülök annak, hogy nem kell főzzek ebben a 3 napban, hisz azért ugye a decemberben rengeteget sütöttem, főztem, úgyhogy ezért is gondoltam, hogy rögtön a januárt ezzel kezdem, hogy ilyeneket kóstolunk, és akkor én is egy kicsit pihenhetek. Na de, érkezem is holnap a következő 2 étellel. Itt is vagyok 2 újabb étellel. A mai napon egyszer eszünk egy ilyen csirkés kung paot, ami ilyen ázsiai ihletésű, illetve egy ilyen csirkés tikka masszalát. És itt is szeretném azt még kiemelni, mert szerintem talán nem mondtam tegnap, vagy hát nektek pár perccel ezelőtt, hogy a legtöbb étel az, hát azt mondom, hogy 90%-ban csirkeétel. Volt egy pár ilyen darált húsos, ami sertéshús vagy marhahús lehetett, hogy lazanya, vagy ilyen svéd húsgolyós-szerű valami, de mint mondtam, talán azt, hogy ilyen magyarosabb étel, amiben sertés vagy marha van, az nem nagyon volt, legalábbis abban a Tesco-ban, ahol én voltam, és amúgy egész nagy választék volt, tehát még biztos volt vagy 5-6 étel, amit nem választottunk, de mindegyik csirkés volt szinte, úgyhogy ilyen szempontból nem biztos, hogy a legváltozatosabb ez az étkezés, meg most, hogy végignézem, hogy ezek is ugye rizsételek, mondjuk mi ugye nagyon szeretjük a rizset és bármilyen rizses ételt, szóval emiatt nem sajnálom egyáltalán, vagy ez nem probléma nekünk. Na de a lényeg, hogy ma ez a 2 lesz az ebéd, úgyhogy melegítem is őket.
Na hát el is készült ez a Kung Pao csirke, remélem, hogy jól ejtem ki. Rengeteg zöldség van benne. Csirke falatkák, az van benne 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5-6 darab csirke van benne, ami azért nem túl sok, főleg, hogyha csak ilyen kis falatkákról beszélünk, viszont van benne zöldség rendesen, tehát van itt répa, van itt paprika, van benne brokkoli, illetve nem tudom eldönteni, hogy hagyma-e vagy gomba, de majd ha megkóstolom, talán rájövök, hogy végül mi is ez a barna benne, gombára vagy hagymára tippelek. Illetve ami érdekes az az, hogy ehhez baszmati rizs van, és ugye ismételten már azzal, hogy ahogyan kevergettem a rizset, nagyon jó állagnak tűnik. Tényleg ez egy nagyon jó dolog, hogy ezek ugye nincsenek így összekeverve, mert a rizs nem ázik el egyáltalán. Na de, kóstoljuk meg. Először ismételten a rizset, valószínűleg nem lesz sok íze, de az állagára vagyok ugye kíváncsi. Nagyon jó. Eddig nagyon meg vagyok elégedve ezekkel a rizsekkel, amik ezekhez az ételekhez vannak. Na, nézzünk egy csirkét. Ez a csirke ez sokkal jobb, mint a tegnapi, ami volt, amit én választottam, mert az egy picit ugye olyan, nem azt mondom, hogy gumisabb állagú volt, de ugye olyan száraz is. Ez nagyon jó puha ez a csirke, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez a szósz, ez nagyon finom. Ez ugye ez a tipikus ilyen szójaszósz, ami egy kicsit ugye ilyen sűrűbb állagúra van megcsinálva. Picit ugye megy a kínai irányba, de mégsem azt érzed. Nagyon jó a csirke, meg nagyon finom ez az íz. Ez nagyon finom. Ugye mi nagyon szeretjük az ázsiai ételeket, tehát valószínűleg ezért is favorizálom ezt most így. És tényleg sok a répa, meg a paprika, és nem feltétlenül érzem azt, hogy ez nem tudom, milyen mirelit zöldség lenne, pedig valószínűleg az, de teljesen jók az állagok. Ismételten amúgy egy szép adag rizs van hozzá, tehát én bízom benne, hogy ezzel én ismételten jól lakok. Amúgy a tegnapiból konkrétan volt egy rész, amit a férjem evett meg, mert én nem bírtam megenni a sajátomat, szóval ő így a csilis babbal, meg az én kis maradékommal jól lakott, úgyhogy mind a ketten jól laktunk, ez a lényeg. Na, de akkor kóstoljuk meg most a másikat. Már melegítem a másikat, de közben elfelejtettem, hogy ehhez volt egy ilyen kis tasak, aprított mogyoró, úgyhogy ezt most rá fogom még szórni, és így is megkóstolom. Hát ha ad neki egy plusz ízt, meg ugye valószínűleg a textúrát. Akkor kóstoljuk meg így is. Nem tudom, hogyan felejtettem el, pedig konkrétan itt van mellettem az asztalon. Nem szórtam rá mindet, mert azt meg úgy soknak éreztem. Tök jó. Nagyon sokat dob rajta. Ugye én ezért szeretem például az ilyen pad thai tésztákat is. Abban is ugye van mogyoró, meg is van szórva vele. Tényleg amúgy annyira feldobja az ételt, ugye ez a plusz textúra, meg ez a mogyorós íz ehhez a szaftos ételhez. Nagyon jó kombináció, úgyhogy ezzel csak még jobb lett ez az étel. Na de mindjárt leáll a mikro, úgyhogy megkóstolom a másikat is. Na, ez is elkészült. Az első észrevétel az az, hogy ehhez is ugye baszmati rizs van, viszont ez ismételten kurkumásan van, feltételezem én, megízesítve, ugye attól lesz ilyen sárga. A köri résznél az az észrevétel van, hogy hát van benne konkrétan 4 szem ilyen kis csirke darabka, ami nem sok. Mindegyiket lemértem, amúgy tényleg mindegyik 400 g-os, de itt szerintem ugye a nagy része az a rizs. Na mindegy, a mai napon is legalább megtudjuk, hogy ezzel jól lakik-e a férjem. Kíváncsi leszek. Ami még kiemelkedő, az az illata, nagyon jó illata van. Elvileg ez egy egyes erősségű csípős étel, tehát feltételezem, hogy hasonló lesz talán, mint a tegnapi csilisbab. Lássuk is, hogy milyen. Először ismételtem a rizset. Az állag ugyanaz, mint az előző, és nagyon sokat számít a kurkuma, tehát tényleg ettől ugye az aromája olyan jó lesz a rizsnek, na, de elég a rizs imádatomból. Hát most egy nagyon pici darab csirkét akarok csak megkóstolni, hogy hagyjak a férjemnek is, de hogy legalább az állaga az átjöjjön, hogy milyen is. Nagyon jó puha a csirke. Az íze a körinek a rendes indiai ételhez képest, tehát úgy gyengének mondanám, minimális csípősséget érzek, még lehet, hogy egy picit sótlannak mondanám konkrétan. Igen, mint hogyha egy picit úgy
lehet, hogy az én ízlésemnek természetesen egy kicsit sótlannak mondom. Nem rossz a fűszerezés, de például, hogyha én itthon körit csinálok, akkor sokkal intenzívebb ízeket csinálok, de azt is megértem, hogyha ezt ugye valaki olyan veszi, aki amúgy nem szokott gyakran, nem tudom, körit enni, akkor ugye ne ijedjen meg az intenzív fűszerektől, vagy a csípősségtől, szóval szerintem olyannak, aki egyszer így meg akarja kóstolni, ez teljesen jó, tehát nincsen vele probléma. Mondom, sósságot egy kicsit lehet, hogy én javítanám, vagy ugye lehet erre rakni egy kis joghurtot, és akkor attól meg ugye kicsit savasabb lesz az étel. Szóval kíváncsi vagyok, hogy ezzel jól lakott-e a férjem, de azt már csak holnap fogom nektek mondani, illetve pár perc vagy pár pillanat múlva. Úgyhogy ezt most megesszük, és jelentkezem az utolsó 2 étellel. Elérkeztünk az utolsó 2 étel kóstolásához, és amiben nagy különbség van, az az, hogy ezeknek nem rizs a köretük, viszont ez is mind a 2 csirkeétel. Az egyik az egy ilyen kalóriacsökkentett csirkés étel, csirke mellel, illetve borsóval és répa és sárga burgonya pürével, szóval nagyon kíváncsi vagyok, mert itt ugye azt mutatja, hogy az egészben van ez a csirkemell, ez azért úgy tud száraz lenni, szóval nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan van ízesítve, mert itt 2 szószt is látok, gondolom az egyik a répa, a másik a burgonya, nem tudom pontosan, ki fog derülni, amikor megkóstoljuk. A másik az pedig egy tésztaétel, egy spenótos csirkés tésztaétel lesz. Ez volt amúgy a legdrágább, de ugye az árakat majd kiírom, amikor kóstoljuk. Ugye már csak amiatt is voltam rá kíváncsi. Mindegyik itt is, mint mindig, 400 g-os, tehát ebben egyáltalán nincsen különbség. Úgyhogy álljunk is neki, és melegítsük meg. Na hát miután kicsomagoltam, akkor láttam, hogy konkrétan 3 ilyen kis elválasztó van. Ugye a borsónak, a répának, illetve a csirkének feltételezem a édes burgonya pürével. Első szaglásra, hogyha ezt most így mondhatom, olyan semmilyen illata van. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy milyen ízek lesznek itt egyáltalán, mert nem írja azt külön, hogy ugye hogyan lenne úgy igazán ízes. Malkovics. Szóval nem írja külön, hogy hogyan lenne úgy ízesítve, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Na hát először én azt mondom, hogy hát kóstoljuk meg a zöld borsót, hogy ennek milyen különleges íze lesz. Semmilyen. Még konkrétan sósnak sem mondom, illetve még lehet, hogy egy kicsit keménynek is mondanám a borsót, tehát hogy meg lehet enni, de azért úgy rágni kell. Mármint most nem azt vártam, hogy itt főzelék lesz, de azért úgy érzed azt, amikor a borsó még egy picit puhulhatott volna, vagy párolódhatott volna, meg gondolom ez így párolva van. Na, akkor kóstoljuk meg a répát. Kicsit olyan érzésem van, mintha nem tudom, egy csecsemőnek az ételét enném. Nem tudom, milyen ízre számítottam, de nem erre. Savanyúnak mondanám, tehát nem a romlott savanyú, de hogy valami biztos, hogy van belerakva ilyen plusz ecet, de ugye én azt gondoltam volna, hogy hát a sárga répa az ugye édes, kés irányba kéne, hogy elmenjen. Nem tudom, hogy mitől lett ilyen ecetes. Vagy nem is ecetes, hanem hogy savanykás íze van. Oké? Ez egy nagyon izgalmas ételnek hangzik eddig, úgy gondolom. Na, mielőtt a csirkét meglátjuk, hogy milyen, nézzük meg, hogy milyen ez a burgonya, édes burgonya szósz, vagy püré. Oké. Ez eddig megmenti ezt az ételt, ennek úgy kellemes íze van, egy kicsit amúgy olyan érdekes, hogy minthogyha egy picit ilyen köris íze lenne, de lehet, hogy már csak belebeszélem. Egy picit ilyen, igen, egy kicsit ilyen köris íze van. Nem írja a csomagolás konkrétan, hogy most ezt tartalmazná, vagy sem. Én úgy ezt érzem, tehát ennek jó az íze. Na, közben csengettek. Szóval kóstoljuk meg a csirkét.
Amikor vágtam fel, akkor úgy nem tűnt száraznak, úgyhogy bízom benne, hogy jó íze lesz. Igen, a csirke egyáltalán nem száraz. Az ételnek ez a szekciója, ez finom. A cukorborsó az cukorborsó, tehát hogyha most ide bele kevergetem, akkor ugye annak is lesz plusz íze. A répa az, amit úgy nem is, megmondom őszintén, nem is szeretnék úgy megenni, mert nem jó íze van. Tehát nem tudom, hogy ezzel itt mit csináltak, majd megnézem a csomagoláson, van-e oda írva valami, ami esetleg elárulja azt, hogy ebben mi is van. Na mindegy. Szóval ez nem egy nagy főnyeremény. Tehát nekem ez az egész szett, ez úgy nem igazán jön be. A borsó meg a csirkés részt ezt meg fogom enni. A répa az sajnos kidobásra fog kerülni, de hát van ilyen. A túl jó indulásból most egy kicsit lejtőbe mentünk, na de még egy étel vissza van, úgyhogy kóstoljuk meg azt is. Elkészült a spenótos tészta is, ami ugye érdekes, hogy a spenótot ugye neked kellett így belekeverni ebbe a tejszínes, kicsit sajtos illatú szószba. Csirke ismételten azt kell, hogy mondjam, hogy van benne hát egy ilyen 3-4 darab, talán nem túl sok. A tészta az úgy egész okésan így szétmegy, miután így kevergetem, de azért van benne rész, ami egy picit úgy ugye össze van ragadva. Hát ez a tipikus, hogy kifőzöd a tésztát, és hogyha úgy hagyod egy tálban, akkor az ugye ugyanúgy kicsit megszívja magát, és ugye összeragadnak. De ettől függetlenül a nagy részét ezt úgy szét lehetett szedni. Na, akkor először kóstoljuk meg a tésztát, és akkor utána a csirkét. Valamit hiányolok. Most lehet, hogy megint egy kicsit a só. A tészta állaga amúgy az én igényeimnek egy kicsit puhább, de amúgy egy készételhez képest teljesen rendben van, tehát nem az van, hogy teljesen szétfőtt, viszont ugye nem ez a tipikus al dente, de mondom, ehhez a készételhez, ehhez szerintem ez teljesen megfelel. Egy picit talán, igen, hiányolom a sót, vagy hogy egy kicsit fokhagymásabb legyen az íze. Tehát, hogy nem azt érzem, hogy most ez akár ugye sajtos lenne, hogy ugye ez a fehér szósz, ugye, ami van, ez valószínűleg ilyen tejszín akar lenni. Illatra, amikor megszagoltam, akkor egy picit, mintha olyan sajtos illata is lett volna, de ízben egyáltalán nincsen jelen. Tehát, hogy ez nem egy ízbomba. Én azt gondolom, hogy ezt azzal lehetne egy kicsit felspékelni, hogyha egy picit több só vagy fokhagyma kerülne bele, mivel ugye az amúgy is a spenóthoz ugye nagyon jól illik, meg lehet enni, nem erről van szó, de ahhoz képest, amiket eddig ettünk, ez egy kicsit unalmasabb étel, legalábbis én így gondolom. Na, de akkor kóstoljuk meg a csirkét, próbálok valami kisebb darabot kiszedni, mert ezt ismételten a férjem fogja enni, hogy az milyen. A csirkével semmi probléma nincsen, csirkemmel van benne. Amúgy a tegnap a tikka masszalában csirkecomb volt, és amúgy a férjem mondta, hogy ő jobban örült volna annak, hogyha csirkemmel van benne, mert az állag az úgy jobban passzol ahhoz ételhez, és amúgy ebben igazat kell, hogy adjak neki. Szóval szerintem oda a csirkecomb nem a legjobb választás, ide ez a csirkemmel ez teljesen jó. Úgyhogy most mi ezeket azért megesszük, és utána jövök egy értékeléssel. Na, hát meg is ebédeltünk. Én azt gondolom, hogy senki nem lepődik meg azon, hogy most kivételesen én nem laktam jól. Én amúgy eddig mindegyik másik étellel teljesen jól laktam, egyáltalán nem éreztem azt délután, hogy most úgy nagyon valamit ennem kellene. A férjem ugye ő azt mondta, hogy mind a 3 étellel, amit ő választott, amúgy az a csirketikka masszala, a chili con carne és ez a spenótos tészta, hogy ez most úgy jól esett, de délután mindig evett egy almát vagy egy banánt. Azt gondolom, hogy én nekem a mai nap után lesz szükségem erre, hogy egyek valamit 1-2 óra múlva, de én mindig azt mondom, és az összes többi ilyen készételes videónál is, hogy ezek amúgy úgy jó példái arra is, hogy nem kell mindig degeszre egyed magad. Tehát inkább kevesebbet tegyél többször. Tehát most, hogyha ebből, nem tudom, 600 g lenne, akkor azt már csak azért ennéd meg, hogy akkor ne maradjon ott egy maréknyi, és lehet, hogy már túl sok. Remélem értitek, hogy mire célzok. Na de, szerintem senki nem lepődik meg azon, hogy ez az étel van az utolsó helyen, mindközül, és nekem a 2 kedvencem az a kebabos csirke, illetve talán az első helyen ez a kung pao csirke volt.
ezek ízlettek a legjobban. Nem volt gond a csilisbabbal se, vagy a tikka masszalával, de azok úgy, tehát hogyha választanom kellene legközelebb, akkor nem ezeket választanám, illetve lehet, hogy erre a spenótos tésztára még szórnék egy kis sót pluszba, hogy jó legyen, de amúgy meg viszonylag unalmas ízvilága van, tehát ezért meg nem adnék ki ennyi pénzt. Ezeknek volt annyira izgalmas az ízviláguk, hogy azt mondom, ha esetleg Isten tudja mikor, Tesco-ban vagyunk megint, vagy ugye onnan esetleg rendelek, akkor lehet, hogy rendelek ilyet, mert ezek úgy mindig jól jönnek, de amint tudjátok, azért én nagyon ritkán szoktam ilyeneket enni, hogyha ugye nézitek, amiket ettünk videókat, akkor ilyen videót hát szerintem 2-3 havonta szoktam forgatni, hogy a saját kíváncsiságom miatt is, hogy ugye milyenek ezek az ételek. Nem tudom, hogy ti ettetek-e már amúgy a Tesco saját márkás termékekből, és hogyha igen, akkor nektek van-e kedvencetek, vagy úgy mit gondoltok erről az egész készételes dologról, nyugodtan írjátok meg kommentben, mindenki jöhet, aki nem szereti, aki szereti, de én azt gondolom, hogy nem hiába léteznek ezek az ételek, hisz van az az élethelyzet, amikor ugye ilyet kell lenni, mert nincs idő, bizonyos okok miatt, vagy esetleg nem vagy annyira jó otthonos a konyhában, hogy ugye saját magad elkészítsél egy ilyet, egyedül vagy egyszemélyes kaják kellenek, tehát én nem gondolom, hogy ezek nagy problémák, hogy ilyenek léteznek, hisz mint látjátok, mi is szívesen eszünk ilyeneket, hogyha úgy van, nem csak a videó kedvéért, de kíváncsi vagyok a ti véleményetekre, hogy ti mit gondoltok ezekről. Na de a lényeg, hogy remélem, hogy tetszett ez a videó, és hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni ilyen videókról, miket tettünk videókról, bevásárlós videókról, bármilyen videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk akkor, sziasztok!